Volt 300 ember, ebből 150-et eleve kiszórtam. Ezek nagyon kegyetlen játékok, nem tetszik a feje, nem tetszik az, amit itt leírt, mit tudom én, és így kiesik 150 ember. És akkor marad 150, de azt mondom, hogy na, találkozzunk. Legyen esély arra, hogy valaki bemutatkozzon, legyen esély arra, hogy valaki kapjon feladatot, és ez egy nagyon izgalmas élethelyzet. Egy hét alatt találkozni 150 emberrel, annak a tudatával, valakinek azt kell mondanom, hogy nem, valakinek meg, hogy igen. És innentől kezdve elkezdett nagyon érdekelni ez a kiválasztás. Hogy választunk? Mi alapján választunk? Akkor ennek az egész dolognak a kegyetlensége. Tök természetes a castingban, de mivel ennek a történetnek az a címe 2 év vagy Noé Planet, ez elég erősen hatott. Jön az apokalipszis, a hajó kicsi, te nem férsz föl, mert kicsi vagy, túl nagy vagy, nem tetszik az arcod, nem férünk föl ennyien. J'ai pensé que c'était le bon moment maintenant pour vous présenter en fait un des personnages du film, un des personnages principaux. Voici Marci, de son vrai nom Andor Balázs, mais tout le monde l'appelle Marci. Il a 24 ans, il est hongrois, d'origine rome. We need an interaction, so we need to use this whole performance like a forum. So after this individual situation, artistical things, and the surrealistic traveling this film project and gypsy people's problem and so on, but we have to achieve this moment, this forum situation, when we talk about these questions. People can think these gypsy people can be manipulated, but we have to know. We have to find some people who want to be in front of 900 people to talk about their problems. So I think it's a political question. What we think about the immigration, what we can think about the aim of the art and the role of the art in this age. And we are in the show, or we are in the theater, we are in the forum situation. So what we think of it? So we build this 1.5 hour performance and project just to talk about these questions. Donc je m'appelle Saimir Mile, je suis rome, je suis d'Albanie et je vis en France depuis 1996. J'ai fait des études de droit international ici et depuis 2005 je dirige l'association de la Voix des Roms. Samir azt mondta, hogy ő ismer egy testvérpárt, akiket Spartacusnak és Cassandrának hívnak. Alors, la Voix des Roms, on l'a créée en 2005 pour porter la voix des Roms dans la société française et plus largement en Europe. Parce qu'on s'est rendu compte qu'on parle beaucoup de Roms, mais c'est très rare que les Roms parlent d'eux-mêmes. Ez a két fiatalember annyira meggyőző személyiség, hogy ne a unos-untalan ismételgetett közhelyeket a kisemmizettségről és a szerencsétlenségről, a nyomorúságról, stb. Is erősítsék, hanem valamilyen értelmű reménykeltő példával álljanak elő. És oda megyünk hozzájuk. Most, ahol ők együtt élnek egy kis házban. Bukarest egy külvárosából érkeztek Párizsba egy busszal. Az apjuk elhagyta őket, és megtalálták valahol a rendőrök, de azt kérte, hogy ne árulják el a családnak, hogy hol van. Az anyjukról annyit mondtak csak nekem, hogy nem normális, valami probléma van vele, tehát tulajdonképpen árvákról beszélünk, és ahol ők voltak a Szent-Denisben, megjelent egy páros cirkuszi sátorral. Ez a két fiatal, Spartacus és Cassandra, ők nagyon megszerették
a lányt és az ő fiúját, férjét talán, és annyira szoros lett a kapcsolat közöttük, hogy alig ment a két gyerek. 6-7 éve élnek itt Franciaországban, zárójelben jegyzem meg, hogy iskolába járnak, perfekt franciák. Te bejössz? Azt mondja, hogy kurva jó a víz. Na most őre elmegy a Camille-ért. Kell egy jogi végzés a bíróság részéről, hogy a fiatalok részt vehetnek egy produkcióban. A döntés pedig valahogy úgy hangzott, hogy nem elutasították ezt a kérést, hanem bizonyos kiegészítéseket kértek. A következő alkalom, amikor erre sor kerül, a szeptember eleje közepe, addigra nekünk szükségünk lennének felvételekre a fiatalokról, illetve szükségünk lenne arra az engedélyre is, hogy játszassanak a színpadon. You know, it's just one thing that is really important to understand. For the shooting, we lost the French partners. So to organize the whole thing here, because we organize everything with one executive producer, and so after this, when they got this message, there is no permission. So full permission for the kids. So they thought, team in France no, they don't want to do okay. it. For us, there was just one possibility to build the whole project, the shooting project, in Hungary, because we have a lot of partners, we can find the locations, we can organize everything. But here, France, you know, 1,000 kilometers from Hungary, it's very difficult to organize the same things without partners. Tehát azt nem látom, hogy ne lehetne megcsinálni az előadást. Az biztos, hogy iszonyatos idegfeszültség lesz végig. Figyelj! Egy kör erejéig futhatunk, egy kört még futhatunk a Nináról, vagy ez most... Nináról? Felejtsem el. Miről? Nináról. Nincs előttem most a teljes forgatókönyv, elmondott csak az ő sztoriszárát? Két roma gyerek talál egy fekete csajt, ami ki van baszva oda a szélűre, és aztán a színpadon látom ennek egy flashback-szerűen a történetét korából. Egy izgalmas kis történet erről az egyébként kicsit Szent Johanna-szerű lányról. Ennek tényleg abszolút részletkérdés ebben a meztelenség, de hát közben meg én azt a képet mégiscsak szeretném megcsinálni. Nekem szabad a holnap délutánom, tehát én csak arra gondoltam, mivel most Párizsban van, talán érdemes lenne egyszer úgy leülni vele beszélni, hogy ezt így konkrétan meg lehet neki mondani. Hát mondd meg, egy produkcióba te belépsz, nem kezdheted ezzel. Nem kezdheted ezzel. Ráadásul nem csak azért nem kezdheted ezzel, mert elveszed a rendező kedvét, hanem azzal, mert egy nagyon-nagyon negatív feltételezéssel állsz elő. Azzal a negatív feltételezéssel, és ezt ráadásul le is írod, hogy a rendező az csak azért választott ki téged, mert kéne neki egy fekete meztelen test. Peut-être d'autres comédiennes noires le feraient, mais moi je suis pas d'accord sur ce que ça véhicule. Je trouve que c'est déjà assez fort. Je sais très bien ce que ça veut dire l'exotisme, tu vois. Un corps exotique, je sais ce que ça veut dire. Szóval az a problémám, hogy én nem akarok egy percet sem ilyen körülmények között, amikben most vagyunk, a két gyerekkel azon izgulni egy forgatáson, ahol kurva gyorsan kell dolgozni, hogy ő most merre fordul, vagy merre nem fordul. Ça me gave, putain. Ça me gave de me justifier là-dessus encore une fois. Pourquoi c'est toujours moi qui dois en parler? Je trouve ça tellement évident. Tellement évident. Donc voilà, c'est pas par rapport à Arpachling, ses visions, ou ce qu'il veut raconter comme histoire dans les planètes. Moi, par contre, je sais ce que ça dit. Sauf que c'est moi qui suis à l'intérieur de ce corps-là, quoi.
Én nem csak arra szerződöm egy ilyen produkcióban, hogy az emberek jól érezzék magukat és kialakulni egy közösség, hanem arra is szerződöm, hogy ott olyan képeket hozzak létre, amelyek esztétikai értéket képviselnek. Én most ebben egy picit veszítettem, tehát esztétikailag veszítettem, de a történet szempontjából praktikusan nyertem. Úgyhogy én benne van a produkcióban, és kis bikinit fog hordani azokban a jelenetekben, amiket én mesztelenül szerettem volna. Hát a két roma fiatalért elég hosszan küzdöttünk. Próbálkoztunk az, hogy na vajon hogyan lehetne mégis valahogy ideiglenes útlevelet, ideiglenes engedélyt, román nagykövetséggel, így úgy amúgy dolgoztam a forgatókönyvön, immáron már 4-4,5 hónapja, és akkor egyszer csak kiderült ugye, hogy ők nem jöhetnek ide, nem forgathatunk, és akkor már akkora volt rajtam a nyomás, hogy muszáj volt valamit kitalálni ahhoz, hogy ez a produkció megszülethessen. Azt akartam mondani, hogy talán 10 év után fel se ismered a testvéredet. Igen, de én értettem. Én értettem. Ah d'accord, bah oui. Ezt mondtam is, hogy nem tudom, hogy C'est ça, comment tu vas faire pour la... Mais là, à la toute fin, De a legeslegvégén. je lui ai demandé comme ça, si lui, il avait une femme ou une fiancée. De a legvégén csak úgy tőled kérdezte, hogy neked van-e? Hát ezt én értettem. Azt is értettem. Il dit, j'en ai pas. És akkor jutott eszembe egy olyan gondolat, hogy ott él velünk a Krétakör bázison Marci, Andor Marci, bár semmilyen hivatalos végzettsége nincs, ő nem egy színész, nem egy művész, de egy rendkívül eredeti, autentikus személyiség, egy nagyon különleges ember. Amikor fölköltöztem Pestre, szinte egy fél évig nem találkoztam, egyszerűen nem beszéltem cigány emberekkel. Ezt a bulit, amikor meghirdették, akkor nagyon örültem, és nagyon vártam, hogy eljöjjek ide. És egyszerűen leültem, hallgattam a cigányzenét, és attól hatoltam meg, hogy nem hatoltam meg a cigányzenét. És ez olyan érzés, hogy egyszerűen ezt nem is tudom elmondani. Le kellett jönnöm ide legalább 3-4-szer, hogy kibontakozzak, és hogy egyszerűen megtaláljam a helyem, mert már annyira nem tudom, hogy én hová tartozok, kihez tartozok, meg hogy ki vagyok. Nem tudom, mit jelent cigány. Ezt mindig olyan témának tartottam, jobb magába tartani, vagy nem tudom. Én nem tartanám olyan dolgot, amiben mások. Barna bőre, ennyi, de mással semmi olyan. Nem, de már a barátaimnak otthon kimondtam, már akkor ők úgy reagáltak rá. Hogy Marci, hogy állíthatod ilyet? Vagy hogy mi nem vagyunk másabbak. Én úgy érzem, hogy nem. Vagy inkább kérdezem, hogy másabbak vagyunk. De mivel akkor? Cigány témában ez nagyon meg fog törni. De én, ha eljövök a vége ennek, akkor én nagyon sok időre el szeretnék menni, olyan helyről nem látom semmit. Egy évvel ezelőtt 170 önéletrajzot küldtem el. Ebből egy helyre hívtak, ami sikeres volt, az is a Legerszegen volt. Hát sajnos ott meg az volt, hogy próbaidő alatt így elküldtek így mindenkit. Mindig kérdezték, hogy én miért vagyok ilyen lelkes. Hát visszagondoltam, hogy előtte, nem tudom, erdőben dolgoztam meg ilyen nagyon minimális összegű, nagyon kemény fizikai munkát, meg köpenyben dolgozhattam. Pest közeli településekre, gyárakba, mindenhova elküldtem önéletrajzot. És nem tudom, 3-4 helyről hívtak vissza. Telefonban igen, megnéztük az önéletrajzát, nagyon jó, jöjjön be, és akkor megírjuk a szerződést, meg papírmunka, stb. És akkor lehet kezdeni dolgozni. És akkor megláttak, akkor meg már láttam, hogy az arcukon ezt a kifejezést.
Akkor már tudtam is, hogy ebből nem lesz sajnos sem. Akkor nagyon csalódott voltam, még a Facebookra is írtam, hogy én úgy gondolom, hogy megtettem mindent, és akkor inkább a gyerekkori emlékeimet, meg a barátaimat nem adom fel ezért. És írták is a barátok, meg hívtak egyből telefonon, hogy gyere haza, várunk. De Pestről, akik pesti barátaim ugyanúgy hívtak, meg írtak, hogy nem mehetsz haza, nem menj haza, már jó úton haladsz. És amikor kimentem Franciaországba, 1 hónapot voltam ott, de ami nagy dolog volt ott a számomra, az építkezésen, amikor mondta a kollégám, hogy valami, már nem emlékszem így a helyzetre, és akkor így állt, megölelt a vállamat, és akkor mondta, hogy legalább mi magyarok tartsunk össze. És akkor azért ez így csak bólogattam, hogy hirtelen így nem tudtam erre reagálni. Ez így ki kell menni külföldre ahhoz, hogy magyarnak érezhess magad. Mindig motivált, hogy én nem akartam azt, hogy ha lesz majd gyerekem, hogy Magyarországra szülessen. Mondtam, hogy az én gyerekem, ha lesz gyerekem, nem tehet más cigánynak a dolgai, amit ő elkövetett. És ezért ez az általánosítás a gyenge pontom ezekben az egészben. Úgyhogy ez mindig előttem volt, hogy külföldre inkább ki kell menni, hogy jobban el lehet vegyülni. De most meg azt mondom, hogy miért futamodjak én meg. Az én országom is, én is itt születtem, itt élek. A következő időszak, ugye a színházén megvan a film, föl van véve, de nyilván még van utómunka vele, hangutómunka, fényelés, a zeneszerzőnek, Darvai Marcelnak meg kell írni a zenét, de az én legfontosabb feladatom mostantól a színházi munkának a menedzselése, ami hát egy kicsit azért problematikus, mert egy kb. 10 napos csúszásban vagyunk, különféle egészségügyi problémák miatt nekem ez most egy csúszott ez az időszak, szeptember 4 hely, szeptember 13-án kezdem el a munkát a Sájóban, azóta várnak a színészek. A cél az, hogy az ő saját gondolataik és ötleteik is belekerüljenek a produkcióba. Jóval pontosabban tudom és akarom azt a formát, amit kitaláltam, mint a korábbi munkákban, amikor egy kicsit ezt úgy lazábbra hagytam és engedtem, hogy közben dőljenek el a dolgok. Most számomra nagyon fontos, hogy az valósuljon meg, amit elképzeltem. Egyrészt az emigrációnak különféle fajtái. C'est que quelque part, ça parle de différentes formes d'émigration. Érdekelt. Ça m'a intéressé. És valahogy a másik dolog, ami nagyon érdekelt, ez a Noé történetnek ez a megóvás része, vagy ez a megmentés része. Qui m'a intéressé, cette histoire de Noé qui est là pour sauver. Mit jelent ez a megmentés? Qu'est-ce que c'est cette protection? Ennek a morális vetülete. Qu'est-ce que c'est sauver? C'est quoi l'aspect moral de ça? A praktikus része. C'est quoi l'aspect pratique? És akkor ott van még ez a roma kérdés. Après, il y a cette question de Rome. Hogy élhet valaki folyamatosan emigránsként a saját hazájában. Comment est-ce qu'on peut vivre en tant qu'émigré dans son propre pays? Talán, ha itt körbenéztek, azt látjátok, hogy kevés hasonlóság van így az emberek között. Quand vous regardez comme ça, on regarde les uns les autres, on voit qu'il y a assez peu de ressemblance. Elég különbözőek vagyunk. Parmi nous, on est comme assez différents. Ez volt a cél. C'était le but. És ezt szeretném használni. Et c'est ce que j'aimerais utiliser. Moi, je sais d'où je viens. Je viens de France. Je viens pas du Burundi. Ce qu'il y a, c'est que quand les gens ils posent la question, c'est comme s'ils voulaient te faire comprendre que quand même t'es pas tout à fait comme eux, parce qu'il y a quand même plein d'histoires. Ils sont un peu s'interpénètrent, parce que déjà, je conçois pas l'identité comme quelque chose de fixe qui peut se cristalliser. Les Berbères dans les quartiers communautaires, je veux dire, dans les quartiers qui sont constitués de 80% d'émigrés, d'Arabes, d'Africains, même les Berbères à l'intérieur même des Arabes, ils sont montrés du doigt et c'est pas exactement des Arabes, c'est des Berbères. Par exemple, mes parents sont bétés, c'est-à-dire qu'ils viennent du sud-est de la Côte d'Ivoire. Et ma mère m'a toujours dit, oui, nous les bétés on est comme ça, nous les bétés on est comme ci, nous les bétés on est comme ça, on a toujours été comme ça, c'est ci, ça, ça et ça. On savait qu'on n'était pas par notre couleur de peau, puis par le fait que nos mères portent le voile
le foulard du moins, et parler notre langue, on savait qu'on n'était pas dans notre pays. Mais à l'intérieur même de notre communauté dans les quartiers, on était en tant qu'Amazirs, c'est le nom de... Enfin, nous on est des Amazirs, c'est une partie des Berbères. Et ben on était quand même montré du doigt à l'intérieur même de notre communauté, donc on était dans une espèce de double réaction de rejet. En fait, c'est une création coloniale. C'est les Français qui sont arrivés à un endroit, qui ont dit, ben voilà, c'était plein de peuples différents là-bas, ils ont fait vous, et vous, et vous, et vous, pour simplifier administrativement, ben voilà, vous serez ça. Je le sens que je le suis parce qu'on m'a fait sentir que je l'étais. Mais c'est drôle parce que la relation au fait d'être berbère, c'est un peu la même que celle d'être arabe en France finalement. Parce que c'est un peu une relation un peu paranoïaque, enfin pas paranoïaque, schizophrène. J'ai été adoptée à l'âge de 6 mois avec mon frère qui n'est pas mon frère. Enfin, c'est-à-dire c'est un frère adoptif, mais on a 3 mois d'écart, on est comme jumeaux. Et on a été adoptés par des parents français de Lyon. Tu vas oublier que ta famille vient d'Afrique du Nord, tu veux te rappeler de tes origines, alors tu mets des t-shirts avec le drapeau de ton pays pour t'en rappeler. Mais d'un autre côté, tu veux pas que les gens te renvoient tout le temps fait quand tu vas passer un entretien pour un boulot, au fait que tu sois arabe. Là, si je viens et je fais du cinéma en France ou du théâtre, où je fais les servantes, où je fais comme ici les immigrés, ou les filles des esclaves, ou les putes. Mais ça, je pense que c'est quelque chose qui est pas... Justement, ce qui m'intéresse, c'est pas de fixer quelque chose, de dire je suis lesbienne et c'est tout, ou je suis bi et c'est tout. Et je préfère... Et c'est pour ça que je rejoins plutôt des problématiques queer. Quand j'ai commencé le théâtre à l'école, donc on faisait des rôles dans Molière, dans Racine, tout ça, Andromaque, et on s'est retrouvés. Où dramaturgiquement, la question elle se posait. Tu peux pas faire tel rôle, Andromaque elle est blonde, alors tu vas faire Hermione la méchante. Enfin, tu vois, des trucs très qui se justifiaient dramaturgiquement, mais très cliché. C'est cliché. Et moi, ce qui m'intéresse, c'est de décortiquer ça et de jouer avec ça. Et de pouvoir m'approprier les outils performatifs masculins ou féminins quand j'en ai envie, ou comme selon mon intuition du moment, de l'instant. Je me sens pas féminine, je me sens pas dans l'obligation de dire je suis française, prenez-moi quelque part. J'ai jamais vécu ça, tu vois. J'ai pas besoin de dire, de me justifier, tu vois. Le pire, c'est qu'en fait, je suis obligée de dire à mes parents, je suis obligée. C'est-à-dire que dans la voie des choses, comme j'ai pas envie de leur mentir sur ce que je suis, j'ai envie de leur faire part de mon homosexualité, mais en fait, moi, je me considère pas comme lesbienne, je me considère comme queer. C'est-à-dire que, oui, je suis lesbienne, mais je suis aussi... Moi, ce qui m'intéresse, c'est rencontrer la personne. Et après, il se trouve que cette personne a un sexe masculin ou un sexe féminin, ou alors elle est trans. Mais, et donc, alors, comment moi je présente les choses sans mentir? C'est-à-dire que même si je leur dis je suis lesbienne, je leur mens un peu aussi, mais enfin, c'est la première étape. J'ai été confronté à ça en étant en Côte d'Ivoire, en fait. C'est qu'il y a une part de choses que tu peux pas transmettre avec eux sous peine de fausser le rapport, en fait, ou alors je sais pas, peut-être d'être trop mise à nu et du coup trop dépendant ou trop friable. Oui, comme si on avait un devoir, comme nous on est allé en France et qu'on commence plus ou moins à réussir des choses, comme si on avait un devoir envers notre communauté, comme si ça me donnait la responsabilité de sauver quelqu'un d'autre. C'est pas horrible, mais c'est vrai que quand je vais dans d'autres pays, je me dis j'ai de la chance, tu vois. Je trouve que après il y a plein d'autres pays que j'adore, mais que je trouve très beaux, très enrichissants, mais la France, c'est vrai que... Moi je suis très content que ce soit une France de gauche, la France... une pensée française humaniste qui m'est formée, et qui a formé mes sœurs et qui a permis... enfin voilà, donc en ça je me sens français. Elindul egy film, azt látjuk a képen, hogy ott ez a láb, néha elszállnak madarak, de nem történik semmi. Ez van vagy 20 percig,
És itt a színpadon megismerjük ennek a lánynak a történetét. A szituáció az, hogy ez a lány, ez egy ilyen kifőzdébe dolgozik. Donc la situation c'est quoi? Elle travaille dans un fast-food, friteuse. Egy ilyen immigráns lány, Elle est immigrée. akinek már van egy, hogy mondjam, valamilyen biztos pontja ebbe a társadalomba. Et on va dire qu'elle a déjà comme une accroche, un point fixe dans cette société. Ahonnan szeretne följebb épülni. D'où elle aimerait grimper un petit peu. És azt látjuk, hogy e körül a kifőzde körül Et on voit qu'autour de ce fast-food, szép lassan fölépül egy történet. une histoire se construit autour suivant. Van egy lány, aki prostituált egy ázsiai országban. Il y a une nana qui se prostitue dans un pays asiatique. Most elment oda ez az Il építészmérnök, y a cet architecte qui est allé là-bas dans ce... és megismeri ezt a lányt. Il fait la connaissance de cette nana. De aztán beindul benne a morális ember, Mais après, il y a, on va dire, le côté l'homme moral qui se met en marche. és kitalálja, hogy ő ezt a lányt, ezt megmenti. Most koncentráljunk a személyiségekre. Donc là, on va se concentrer sur les caractères. Nem mondtam róluk túl sokat, Je n'ai pas dit trop de choses sur les caractères, de azért pár dolgot említettem. mais j'ai quand même mentionné certaines choses. Most azt szeretném kérni, Là, ce que j'aimerais vous demander, hogy mindenki készüljön holnapra, c'est que pour demain, vous vous préparez. magának nem kell leírni semmit. Et c'est pas à écrire, hein, mais vous faites pour vous-même. Csak belül a fejébe csinál egy ilyen karakterképet. Dans votre tête, vous créez une image de ce caractère. Tehát ez egy fikció, tehát senki sem az, amit én írtam. De ugyanakkor van abban valami provokatív, amit szeretnék a nézőkkel játszani, hogy azért valami eszedbe jut, amikor valakire ránézel. És ezt nem szabad kikerülni. És szerintem a színésznek ez feladata. Tehát, hogy a színész beláll a fénybe, és azt mondja, hogy mire gondolsz? Mondd ki. Ne hazudjál, ne hazudjál. Mondd ki. Tehát, hogy ez a lehetőség, ez csak a színháznak van. Az improvizációk általam lejegyzett szövegét jelenetformába öntöttem, akkor ezt ők megkapták, akkor elkezdtek rajta dolgozni, akkor változtattak rajta, átalakították, ahogy akarták. És akkor jött egy következő fázis, amikor a már megírt szövegben próbáltam nekik ilyen improvizációs lehetőségeket adni. Tehát, hogy hol változtathatnak nyugodtan, vagy kitalálhatnak egy-két pillanatot, amik segítik frissen tartani azt a jelenetet későbbiek során is. De nem igazán érzem az elköteleződésem bennük egymás iránt. Tehát sok minden, például ami egy táborban adott esetben föl tudott volna oldódni, ebben a típusú hajtásban nem alakult ki, úgyhogy én ma magam részéről arra fókuszálok, hogy minden azok alapján, amit az elmúlt 4 hónapban végig gondoltam, az alapján végig tudjam csinálni. Egyelőre inkább több, mint kevesebb sikerrel, tehát szerintem még időben vagyunk, nagyon sokat számít ez a hét, ami előttünk áll. Megismerünk egy újabb szereplőt. Fura figura. Egy lakókocsiba lakik. Egy ilyen autópálya alatt. Marad ez a kép. Itt a színpadon, itt elől. Ez a fiú elkezd beszélni magáról. És a valóságot mondja. Kilépünk a színpad fikciójából, a film fikciójából. Innentől kezdve már nem nagyon tudjuk, hogy mi a valóság, mi a fikció. Mindig készültem egy ilyen dologra, hogy elmondani a véleményemet. Közben ki is akartam ebből maradni, ebből a macskágér játékból, mert ennek nem lesz vége sosem. És nem mondom, hogyha van egy olyan cigány ember, aki vannak olyan tapasztalatai, amivel tudna segíteni olyan cigányoknak, mint mondjuk 4 évvel ezelőtt én voltam, akinek jól jött volna az, hogy megmutassunk, elmondjunk dolgokat, merítsünk bele egy kis erőt, egy kis bizalmat. Nem mondom, hogy ezek rossz dolgok. Na, akkor most látod az egészet egybe. Most az lenne a legjobb, hogyha ti elkezdenétek ismerkedni azzal, hogy meg ő beszélne arról, hogy kb. Mi lenne az, ami történne, és akkor utána majd mi is beszélgetnék ketten annak alapján, hogy mi volt, vagy hogy érzed magad, meg minden. Csak hogy el kéne kezdeni ezt, és az igazából nem hozzám kötődik, hanem a Márkhoz.
Akkor Árpád, semmit magyaráz neked? Hát csak annyit, hogy barátkozzunk, ismerkedjünk meg. Mikor? Most? Most, hát igen, ilyen napokban, hogy barátkozzunk össze, ismerkedjünk meg. És könnyebb lesz együtt dolgozni, majd a színpadon. Remélem, hogy barátkozunk ebben a napban. Az előadásban te jössz velem a színpadon, és beszélgetünk nem tudom a szót, ki a Marci? Itt hordtam a vizet. Jó, akkor még azért volt élet. Jó, nem egy stráda volt, de azért nem így. Már nem lakik 3 éve, 4 éve senki. Hát ez is elég sokszor itt fociztunk. Ha éppen aki itt lakott, megengedte. Jó kedve volt, akkor beszállt ő is. Hát én ebbe lakom. Legalább 10 évig. Hát ez, mondjuk itt volt egy ilyen fáskamránk. Itt általában itt a biciklinket tettük be. Ez volt a konyhám. Itt aludtunk ebben a szobába. Azt nem használtuk, az egy ilyen, nem tudom, ilyen kis spajz, vagy nem tudom mi volt itt nekünk. Azt hiszem itt volt az ágyam. Ja igen, a tévé az ott volt. Igen, mert itt volt egy másik ágy is. Mindig vitatkoztam a testvérem, hogy nem látok a fejét. Igen, itt volt az ő ágyék, meg az enyém. 18-19-20 éves korom, ez avval volt el, hogy meghalt a nevelőapám. Rá egy pár hónapra ő anyu is beteg lett. Én megmondom őszintén, hogy jó, lehet, hogy belegondolnak az emberek, hogy hú, egy ilyen ház, egy ilyen pincébe lakni. Jó, az nem így nézett ki, jó, nem egy palota volt, de azért... Szinte az életem egy legszebb évei voltak, amit itt éltem. Volt disznónk is. Volt, amikor 2 is volt. És ami nagyon fontosnak is tartok, hogy mondjuk 5 évvel ezelőtt, hogyha erről kellett volna beszélni, vagy bemutatni ugyanúgy valakinek, vagy elmondani, akkor azt nem mertem volna. Mert azt mondjuk azt gondoltam, hogy ez szégyen. És azért fontos dolog ez a számomra, mert kimerem mondani, és jó is róla beszélni, meg erről beszélni kell, ki kell mondani, hogy a szegénység az nem szégyen, az nem bűn. De régen ezt gondoltam. Szerintem itt csókoltam először meg a akkori barátnőmet. Hát mondom, itt évek diszkót csináltunk. Itt nagyon sok minden megtörtént. Sok mindenki itt jött össze, akik még most is együtt vannak, és ez hihetetlen. Pupa! Engem nem vagy ille! De volt! Pupakom! Szeretlek nagyon! Tudod, szeretlek. Vagy mi ők cigányok? Ez a 2 szőke gyerek? Persze. Akkor nem tudom, mit jelent a cigány. Igen, ez az. Ez az.
Én is erről beszélek. Meg erre gondolok, hogy ki mondja meg azt, hogy ki cigány, és miért cigány. Nem arról kell beszámolnia, hogy milyen cigánynak lenni, hanem hogy épp arról, nem is arról, hogy milyen nem cigánynak lenni, hanem egyszerűen csak ő neki milyen tapasztalatai vannak abban az útban, amit megélt. Tehát ha én mesélhetek arról, hogy én mit éltem meg, származás család, ez meg az, tehát én beszélhetek, ő is beszélhet a saját. Tehát az ő egyéni, tehát itt Andor Marci személye a fontos. Tehát azt mondom, hogy te, mint egyén, számolj be a saját tapasztalatodról. De ugyanakkor képviselővé is válsz, képviselőjévé az olyan embereknek, mint te, vagy az olyan embereknek, mint akik ott laknak Szomolyán, akár cigányok, akár nem cigányok, mert falusi vagy, mert vidéki vagy nem tudom. Te egy bárisba fogsz játszani egy színházba. Hát, hogy ez milyen nagy dolog. Ez oké, de nem hogy mit adunk elő, mit mondunk. Hogy jó, nem azt gondoltam, hogy nem az jött belém, hogy most én a cigányságot végig fogom alázni. Ez nem így van. Csak akkor egy kicsit megijedtem, amikor az Árpád közölte velem ennek a projektnek így a dolgait, így elmondta, hogy te egy olyan cigány fiatal vagy, aki nem csak egy dologért áll ki, és akkor így néha ilyen kis mondatok, ilyen kis helyzetek, elgondolok, és akkor így összejön bennem az egész, hogy na, itt is volt egy ilyen sztori, itt is volt, itt is, akkor lehet csak én is így manipulálva vagyok, vagy nem tudom. A manipuláció az azt jelenti, hogy mi kihasználunk téged valamire, ami nekünk jó, neked nem biztos, hogy jó, lehet, hogy rossz, de a lényeg, hogy használunk. Hát de hogy igen, de hogy mi? Tehát, hogy volt ebből, hogy mi lehet az, amire kihasználunk? Vagy? Hát végül is az, hogy van egy olyan cigány, aki nem azt mondják, hogy meg lehet csinálni bármit. De hogy kapható erre, arra. És akkor lehet, hogy ő annyira, mármint én nem vagyok tisztában, hogy mégis mit mondok. De ezt vállalom is, hogy tényleg sok mindenre nem vagyok tisztában, de hát ez se szégyen, ez se hiba. De megmondom őszintén, ezért megfordult a fejembe, de... Tehát, hogy ez egy jogos felvetés, csak azért érdekes, hogy azért kell beszélni, mert itt szerintem ebből az a legérdekesebb, hogy te hogy állsz ellen, érted, annak, hogy manipuláljanak, érted? És ez, amikor mondtam neked ezt, hogy képviselő, meg ezeket nagyon rosszul fogalmaztam meg én magam is, mert én is keresem ezt, hogy ezt hogy tudom jól mondani, mert ez nem annyira jó ez a képviselő dolog, mert nyilván nem úgy állsz te itt, mint a szomolyai cigányok képviselője, vagy a nem tudom, magyarországi cigányok képviselője, tehát te nem vállaltál ilyen szerepet, és nem is akarsz ilyen szerepet vállalni, tehát nem ez az érdekes. Nem fogod itt fikázni a cigányokat csak azért, hogy jobb színben tűnj föl te, hogy te most milyen vagy, meg nem tudom micsoda. Vannak cigányok, akik belemennek ebbe a zsákutcába, és azzal keltik a feltűnést, hogy ők arról beszélnek, hogy bizony a cigányok is milyen szar emberek. Nem, én nem kérem ezt tőled. És az sem, hogy olyat mondjál, hogy jaj, a cigányoknak ilyen szar, meg olyan szar, hogy aztán utána most szégyed magad, hogy most panaszkodtam ott, meg minden. Szerintem pont az az érdekes, hogy meg tudod-e úgy fogalmazni ezeket a gondolataidat, hogy erre azt mondod, hogy én ezt vállalom. Bármikor, akár kamerában, akár Szomolyán, akár Budapesten, akár Párizsban, ezt vállalom, ezt gondolom. Igen, lencskes. Akkor így. Mennyi időig lesztek Franciaországban? Hát talán 3 hétig. Olyan sok ideig. Folyamatos munka majd megy ott. A részleteket még úgy nem ott fog kiderülni. De ők már próbálnak kint. Dolgoznak. Akkor nyomni kell, hogy ezek majd ott. Hát igen. Tedd oda magad, ne nyom. Jó beszél. De mit játszol vele? Cigányt. Az nem lesz nehéz. Nem tudom már, hogy mennyi kárát keressük fel a pályát, most így
Hát beülünk kocsiba, elmegyünk, az kész, Pásztó, itthon nincs messze. Így Tudsz róla valami? Most bemegyünk belőle egy faluba, bemegy, itt is nem ismerni a sort, tudod. Még ha csak annyi is, hogy lehet nem jössz ki vele annyi után, de találkoztok, ez az kész. Na, hogy lesz? Alkoholista. Hát bemegyünk polgármásra. Lehet, ő polgármester. Megkérdezik volna, hát itt vagyok. De ez, ahogy benned van, meg a tehetség, meg az, hogy szerepelsz, meg minden, az csak ő belőle van, azt az azért meg kell keresni, hogy honnan jött. Hogyha valamit elész az életbe, az biztos, hogy ő neki hozzá nagyon sok köze van, mert ez hát csak ő belőle, vagy nem? Persze. Hát jó, azon kívül egy két éves megszülettem, 2 évig ott laktam Salgótarjánban, azóta én nem láttam, nem tudok róla semmit, engem nem ő nevelt fel. Jó van, de a genetikára az övé. Valamit elész, az... Ez fura lenne kimondani, hogy most ez magadnak köszönheted, vagy másoknak, vagy magadnak, meg másoknak. Az a lényeg, hogy van. Itt a tegnapi este. Elmentünk kocsmázni a gyerekkori barátaimmal, azonnal belém kötött egy csávó. Amikor itt laktam, szinte minden hétvégém így ebben zajlódott le, hogy ilyen konfliktusba, vagy valamilyen helyzetbe keveredek. Fölemelte a kezét a barátomra, amit máskor biztos, hogy szerintem lecsaptam volna egy az egyben. Mert mondjuk, ha 5 évvel ezelőtt történt, akkor biztos, sajnos azt csináltam volna. De most nem voltam ideges. Úgy gondoltam, hogy ha én fölemelem a kezem vagy a hangomra, akkor én is lealacsonyodok hozzá, hogy én is ugyanolyan leszek, mint ő. Ahhoz, hogy átbillenjünk egy bizonyos szakaszon, Mais pour pouvoir dépasser une étape, ahhoz tényleg össze kell fognunk. pour ça il faudrait aussi qu'on se réunisse. A közönségnek azt kell éreznie, Mais ce que je sens, c'est hogy que ebben az egész történetben van egy közös szándék. que le spectateur doit sentir que dans tout ça, il y a une intention Az előadásban van egy közös szándék. commune et dans le spectacle, une intention commune. Tehát nagyon oda kell tenni magunkat. Et donc, ça veut dire que tout et chacun, ou je sais pas comment on dit, être là vraiment. De nem a premier miatt, Mais c'est pas parce que c'est une nem première. ez az érdekes, C'est pas ça qui est intéressant. hanem az, hogy valami át kell törnünk egy jég réteget. Mais c'est que quelque part, il faut briser une couche de glace. Tehát, hogy valahogy meg kell kaparintanotok ezt az előadást magatok. Et que quelque part, il faut que vous accapariez ce spectacle pour vous-même. Je dois de l'argent à quelqu'un. Ça te va comme ça? À qui? Ça te regarde pas. Je te donnerai pas un centime, d'accord? Je dois de l'argent à un journaliste. Voilà. Mais qu'est-ce que tu fous avec un journaliste? Et ça te regarde pas. Ok, à partir de maintenant, c'est toi qui diriges. Tu fais ce que tu veux. Va-t'en. Il m'a dit qu'il m'emmenait en Europe pour qu'enfin je puisse être libre. Pendant qu'il travaillait à dessiner des tours, moi, je travaillais au bordel. Comment il est arrivé dans ce film? Hát a rendező keresett meg, hogy dolgozik most 2 román gyerekkel. C'est le metteur en scène qui est venu me chercher parce qu'il m'a dit qu'il était en train de travailler avec 2 enfants roumains. Akik roma bevándorlók Franciaországban. Eux, ils sont des émigrés roumains en France, d'origine rome. És akar velük forgatni egy filmet. Il a tourné un film avec eux. De nem kapták meg időben az engedélyeket, és bajban volt, és mondta, hogy szüksége lenne, hogyha segít, vagyis szeretné, hogy segítenénk. Et qu'est-ce qu'il fait le reste du temps en fait quand il n'est pas là? C'est quoi son activité? Egyébként mit csinál azért, amikor így nincsen színpadon? Hát építkezéseken dolgozok, magamnak vállalok lakásfelújításokat. Szeretném ezt a munkát, amit most csinálok, egy kicsit így bővíteni. Szeretnék alkalmazottakat magam mellé, és így másnak is adnak munkát. És maga szerint mik az esélyei, hogy ezek létrejöjjenek? Hát ez Magyarországon egy nem cigány embernek is nagyon nehéz elérni. Úgyhogy nekem ez nehezebb lesz. Mondjuk annyiból szerencsésebbnek tartom magam, hogy nem tudom, mondjuk nem olyan barna bőröm, vagy így
vannak tapasztalataim már ilyen helyzetekben, és így tudok, hogy kell ilyen helyzetekbe visszanyúlni. Ça reste troublant et ça me permet de poser des questions plus que de trouver des réponses. J'ai trouvé très intéressant le travail avec l'écran, la projection et ce qui se passait en même temps sur scène. Je trouve qu'il y avait une belle rencontre entre les acteurs qui étaient sur le plateau et ce qui était projeté. C'était excellent, beaucoup de travail, très belle mise en scène. Assez audacieux en fait. Enfin, je trouve que c'est vraiment une très bonne idée. Moi, ça me parle beaucoup en tout cas ce genre de théâtre. Et personnellement, c'est un peu ce que j'aspire à faire. C'est le théâtre qui réveille un peu les gens et la société. Most már nekem is örömet okoz, hogyha ilyet hallok, és nekem jó. Szuper, hát köszönjük, nagyon jó volt, szuper volt. Köszönöm. Hát eddig eljutottunk egyszer csak. Nem volt egyszerű. Hát jó, most már. Mi? Nagyon tényleg. Ez persze, hogy Au début du travail, quand j'étais pas sur le plateau, que je regardais mes partenaires, à la fin des impros, Arpad parlait, et puis 2-3 fois, j'ai essayé d'intervenir sur les impros, et puis moi j'ai eu le sentiment que c'était pas vraiment la méthodologie du travail, que c'était pas, qu'on n'allait pas tous discuter des impros. Et alors, je me suis dit, bon, bah, c'est pas comme ça qu'on travaille. Nous, en tant qu'acteurs, on était isolés par rapport aux circassiens, aux danseurs, à la mise en scène, à la technique. Et que c'est... Moi, il y a quelque chose qui peut me gêner, c'est d'évoluer dans cet isolement pendant 1 mois et demi. Et puis, au moment où on doit confronter notre expérience avec des gens, où... comme si on pouvait se réunir tout d'un coup parce que les gens venaient. Alors ça c'est un peu... pour moi ça sonne assez faux. J'ai l'impression que s'il doit exister une unité entre nous, c'est quelque chose à construire. Et j'ai l'impression qu'on ne l'a pas forcément construit. La construction... c'est un choix. Je pense qu'on a fait... si le spectacle parle de choix, je pense qu'on a fait le choix de ne pas travailler vraiment ensemble et de construire quelque chose de façon séparée. Én azt nagyon köszönöm nekik, hogy annak ellenére, hogy rosszul érezték magukat, hogy rosszul érzik magukat, hogy nem értik a történetet. És mondtam, hogy rossz beszédet, ennek ellenére jobban csinálták, mint egy nappal korábban. Ami azt jelenti, hogy van közük ez az egész dologhoz. Azt érzem, hogy a hibát ott követtem el egyértelműen, hogy félretéve a stresszt, hamarabb kezdeményezhettem volna egy ilyen helyzetet. J'aurais dû initier une situation comme ça plus tôt. Fölvállalva akár azt is, En assumant même le fait hogy annyira negatív érzések jönnek föl, qu'il y a des sentiments tellement négatifs qui sortent, amik esetleg a munkát is qui akadályozhatják. peuvent empêcher le travail. Az eredeti tervem úgy volt, Je vous ai dit que mon plan de départ c'était quoi? hogy ez az egész társaság elmegy egy hétre Magyarországra. Ce qui était prévu, c'est qu'on passe 1-2 semaines en Hongrie ensemble. Ha mi ezt megcsináltuk Si on volna, l'avait fait, akkor vagy ez a díszlet nincs, ezek a à ce dolgok moment-là, ou nincsenek, bien il n'y aurait pas ces éléments de vagy ez a décor, technikusi csapat nincs, ou il n'y a pas cette équipe de techniciens, vagy a ou film nincs. il n'y a pas le film. Nekem meg kellett hozni egy Et döntést. moi, il aurait fallu que je prenne une décision.
Egy döntés, igen, a pénzről Vous beszél. comprenez qu'il a Nagyon s'agit de egyszerűen a budget. pénzről beszél. C'est une question d'argent. Én egy döntést meghozhattam, Moi, j'ai pu donc prendre une décision. lemondtam a saját fizetésemről, J'ai renoncé à mon propre salaire, je ne suis pas payée. így se tudtuk megcsinálni a tábor. Et même comme ça, on n'a pas réussi à faire le workshop cet été. Hogyha ezt az egész terhet mindannyian, tehát rám rakják, akkor nem csak nekem elbírja a hátam, mert voltam már ilyenben, de hogy akkor megúszszák azt, hogy azon gondolkozunk, hogy ők miért nem léptek. Tehát lehet változtatni, lehet előrébb menni ebben, On peut changer lehet des choses, on beszélni, peut lehet avancer, on peut csinálni, en parler, on peut faire, lehet provokálni on peut egymást. provoquer les uns les autres. De egy biztos, Mais une chose est sûre, ha az előadás, tehát ennek az előadásnak kell c'est que tudnia ce menni spectacle nélkülem is. doit Je sais pas, mon rôle va être de, comme toujours, enfin comme toujours, comme le rôle de quelqu'un qui assiste et qui assiste un metteur en scène et qui s'occupe ensuite du spectacle quand le metteur en scène n'est plus là. Ça va être comment on appelle ça, d'assurer la continuité artistique de ce que le metteur en scène avait mis en place. Donc ouais, de tenir le spectacle tel que le metteur en scène l'a laissé. Moi, le but, ça serait de trouver maintenant une nouvelle manière de fonctionner, sans oublier toutes les tensions, tristesses, doutes qu'il y a pu y avoir avant, en gardant ça, mais en se disant comment on fait maintenant, puisqu'on doit faire un spectacle, puisque on doit tous passer sur scène chaque soir devant des gens. Nous avons beaucoup de route à faire. Mais avant de partir, j'aimerais vous proposer un petit jeu. Ça vous dit? Oui? Alors on va jouer. Derrière moi, il y a une voiture avec 5 places. On est déjà 4 dedans. Une place est encore disponible. À ma gauche, 7 personnes viennent d'arriver. Un seul de ces hommes peut monter avec nous et faire ce long et beau voyage. Et c'est à vous de décider. À vous de choisir lequel de ces hommes vous décidez de sauver. Látás, hallás, vizsgálat, ez ilyen teljesen hétköznapi vizsgálat volt az első része. Volt ilyen logikai dolgok, hogy össze kellett rakni dolgokat, képeket összeilleszteni. És akkor így ez alapján döntöttük így, hogy hát én eltérő segítő bejártam. Hát igazából nem értettük. Nekünk nem volt angol, nem tanultunk angolt. Számítástechnikát, ezt a 2 tantárgy, ez nem volt. Qui choisit de sauver le frère? « 35, 36, 37. 37 pour le frère. Qui choisit de sauver notre ami l'architecte? Alors pourquoi avoir choisi l'architecte? Déjà pour solidarité professionnelle. C'est une bonne réponse, très bien. Merci. On va applaudir l'architecte une deuxième fois, c'est gentil parce qu'il a gagné. Au retard. On va repartir. Merci beaucoup d'avoir voté. Merci. Hát azt hiszem az így 96-ban volt. Egy német család, akinek Magyarországon közelben volt nyaralója, és lejöttek Szomolyára megnézni a barlanglakást, és velünk összebarátkoztak. És akkor felajánlották, hogy 1-2 év után, hogyha gondoljuk, akkor kimehetek nyári szünetbe nyaralni. És én ott láttam ezeket az új dolgokat, ami maga a komfort, ez az élhetőség, lehetőségek. Az emberek másként kezelik egymást. Kicsit, és úgy gondoltam, hogy ez barátságosabbak, mint itthon. És akkor ez szerintem ez is elég fontos dolog. Oui. Est-ce qu'il n'a pas l'impression d'être un peu exploité dans ce spectacle?
Egyáltalán nincs, mert a rendező kérte, hogy segítsek neki, és én nagyon szívesen segítek, már ő is segített rajta. Non, pas du tout, parce que le metteur en scène, là, il nous a demandé que je l'aide. Et moi, je l'aide très volontiers, parce que lui aussi, il m'a aidé auparavant. De ez nagyon jó kérdés, mert első napokban, a próbákban gondoltam erre, de most már itt vagyok, és ezt nem gondolom. Mais c'est une très bonne question. En tout cas, les premiers jours de répétition, j'ai réfléchi à cette question. Mais aujourd'hui, je suis extrêmement heureuse d'être là. De ő ezt miért gondolta? Pourquoi vous pensez ça? Pourquoi vous posez cette question? Je sais pas, ça me met mal à l'aise. Pardon? Ça me met mal à l'aise cette présence. Sa question? Non, sa présence. Sa présence vous met mal à l'aise? C'est une partie que je pense que je ne sais pas dire. Azt mondja, hogy maga jelenlététől ő egy kicsit majdnem rosszul érzi magát, tehát hogy biztos lenne a közönségnek nagy rész, és ezt gondolja, csak nem adják be. Jó, hát őszinteség, ez jó dolog. C'est de la sincérité, c'est une bonne chose, certainement. De én most holnap ugyanilyen bátorsággal fogok színpadra jönni, de ez jó dolog, úgyhogy köszönöm. Ok, on va devoir continuer, puisque Marty doit retourner dans le film. Je peux vous demander quelques applaudissements pour lui. Akkor megkérdezte, hogy én nem gondolom ezt, hogy engem kihasználnak. Én a Krétakör bázisán lakom, építkezéseken dolgozok, nekem helyet adott a Krétakör, engem nem használtak ki. Du coup, c'est que de la fiction ce qui est dans le film. Az nem én. I want love to roll me over slowly, stick a knife inside of me and twist it all around. And I want love to grab my fingers gently, slam them in a doorway, put my face into the ground. And I want love to murder my own mother and take her off to somewhere, like hell or up above. And I want love to change my friends to enemies, change my friends to enemies and show me how it's all my fault. I won't let love this not corrupt or interrupt me. I won't let love this not corrupt or interrupt me. I won't let love this not corrupt or interrupt me anymore. Nagyon féltem, nagyon rossz volt így az első egy-két nap. De így a végére már így kezdtem élvezni. És ez nagyon fura volt, hogy mindig akkor nyugodtam meg, akkor már kiléptem a színpadra. Annyira vitt az a hév és az a hit abban az anyagban, amit írtam, hogy a dolognak a praktikus kereteit azt megpróbáltam mondjuk rám jellemző módon úgy erővel megoldani, meg áthidalni, de hát ez nem még igazán sikerült. Úgyhogy mindenképp ez egy nagyon jó tapasztalat. Megint csak egy kapcsolatépítés, amiket én szintén nekem azért élek, hogy minél több embert ismerjek. Nem engedtem az anyagból, nem engedtem a gyerekek jelenlétéből. Lemondtam egy táborról, amit aztán nem tudtam bepótolni az alatt a 4 hét alatt sem, tehát nem csináltam, nem voltak beszélgetések. És tényleg azt is így, de is így nem szégyellek kimondani, hogy tényleg alig vártam, hogy majd vége legyen az egésznek. De amikor így vége lett az utolsó előadásnak, akkor nem volt olyan könnyű eljönni. Érdekes módon pont azt a hibát követtem el, amit tulajdonképpen soha nem követtem el a munkáim során, hiszen mindig a létrehozó alkotótársaknak az involválása volt az egyik legfontosabb kérdés számomra. Praktikus, nem csak erkölcsi megfontolásból, praktikus megfontolásból is mondván, hogy minél involváltabb valaki, annál magasabb színvonalú és kiszámíthatóbb munkavégzésre lesz alkalmas. Úgy érzem, hogy jövőre elmegyek egy albéletbe, és akkor elkezdek gyűjtögetni. Úgyhogy én most azon leszek minden erőmmel, hogy egy saját lakásra összespóroljak. A színész, a játszó embernek a
a mítoszát először lebontjuk, és azt mondjuk, hogy ott is egy egyszerű pőre ember van a maga sérülékenységével, nevetségességével, vagy éppen különlegességével, majd pedig újraépítjük elsősorban intellektuális eszközökkel, tehát felvértezzük ezt a játszóembert olyan eszközökkel, amellyel valóságosan számomra kortársi módon képes betölteni ezt a játékvezetői funkciót. Tehát számomra ez nagyon fontos, hogy valamiféle glamourt teljes mértékben lekaparjunk erről az eseményről, mert szerintem ez az egyetlen esélye magának ennek a műfajnak.